A Valmar újra az arénában. December 28-án a duó a legnagyobb évzáró bulival vár. Slágerek, meglepetés vendégek és egy óriási show. December 28-a Valmar Aréna. Hideg a víz és éget a nap, nem számít szombat vagy hétköznap, de itt van ő és érte beindulok, csak belé bolondulok. Én amerikai latin baby. Húzom a bugyit, húzogatom a bugyit, húzom a bulit, húzom a bulit. Még cox, ja, told azt is, kirakod a ciciket, az bombásznába dobsz, ja, dobhatsz is. Marics, ez jobb, mint a Tóth Andi. Kam, ezek a csajok köz, mint a